Újbeli János vagyok, csoportunk vezető tanár. Bizonyára ön is szereti az idejét jól, minél gazdaságosabban beosztani. Az online oktatások pontosan ezt mondja önnek. Saját hatékony angol képzését kényelmesen, akár irodájába, akár otthonába tudja vinni Skype-on keresztül. Csak napi 1 órája van, hogy fejlődjön, de az utazása már nem futja, akkor is kényelmesen az irodájából, otthonából egy kávé mellett megteheti. Közel visszük az órát önhöz, anélkül, hogy az idejét utazásra pazarolná. Dőljön hátra és hívjon minket!